She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance. Midnight shadows, finding love is a battle, but daylight is so close, so don't you worry about a thing. Sziasztok, és üdvözöllek titeket újra itt a YouTube csatornámon. Ma egy újabb room tour videót hoztam nektek, ugyanis már többször is kérdeztem, mióta itt videózok, hogy szeretnétek-e látni a szobámat, és hát mindig rengetegen írtátok, hogy igen, úgyhogy most végre itt van ez a videó is, ugyanis sikerült befejeznem most már teljesen a szobát. Áprilisban kezdtük el felújítani ezt a szobát, ez itt nekem az itthoni magyarországi szobám igazából, és most sikerült teljesen befejezni, úgyhogy gondoltam, csinálok is egy room tour videót, úgyhogy most nem is húzom tovább az időt, remélem, hogy tetszeni fog, és akkor kezdjük is a room tourt. Szóval ez itt az én szobám, ahogy bejövünk szemben látni az ablakot, kilátásom, mint látjátok, egy szép szomszéd háztetőre néz, na mindegy, gyorsan körbe mutatom, hogy hogyan is néz ki az elrendezés. És akkor kezdjük is itt körbe az ajtótól jobbra. Igazából van itt egy asztal, ami az IKEA-ból van. Szerintem a bútoraimnak a nagy része, hanem az összes az IKEA-ból van. És akkor van fölötte két polc is, ezeket csak nemrég tettük fel, úgyhogy még talán ott az elrendezés változni fog, de most így néz ki jelenleg. És akkor van hozzá egy ilyen jó nagy kényelmes székem, szintén az IKEA-ból, amit imádok. Szóval itt az asztalon az első dolog, ez itt a két kedvenc parfümöm egy ilyen szép kis tálcán, ez az Avon Dreams és a Chloe-tól a Roses nevű parfüm, amiket imádok. És akkor itt mellette vannak a sminkecseteim, és mellette pedig a tükör, ahol sminkelni szoktam. És akkor mellette van egy ilyen rose gold színű lámpa, egy kis növényel. A lámpa az IKEA-ból van, meg a tükör is egyébként. Van itt egy ilyen kis fiókom, ahol igazából a kamerámhoz szükséges dolgokat, meg a kamerámat szoktam tárolni, ugye itt van a kamerám töltője, zsinórok, meg egyebek, és akkor random dolgok is, kulcstartók, meg nem tudom mi van még ott, hajgumi. Szóval ez itt egy ilyen random fiók, aztán van itt egy ilyen kis kinyithatós rész, ahol igazából írószereket tartok, ott az első polcon, meg a szemüvegem is ott van, aztán ilyen papírok, magazinok, egyéb dolgok vannak ott. És akkor van ennek az asztalnak itt még egy ilyen fiókja, egy ilyen nagyobb fiók, viszont, mint látjátok, sajnos az zongorám az ott belelóg, és ezért azt most nem tudom kinyitni. A sminkeim vannak ott, és mivel így nyáron nem igazán sminkelek, ezért ott hagytam a zongorát, mert nem tudtam máshova tenni. Aztán nézzük is itt a két polcot. Ott vagyok a tükörben. Sziasztok! Szóval nézzük itt a két polcot. Van itt egy ilyen kis fehér művirág az IKEA-ból, és mellette egy mécsás tartó, aminek ilyen kis rose gold ott a fogókája, úgyhogy ez nagyon aranyos és tök jól ideillik, majd teszek bele egy mécsást. És akkor van itt néhány könyv, amiket ide tettem, mert szép színesek és jól néznek ki. Van egy ilyen könyv támasz igazából, arra van rátéve az első könyv, és akkor úgy megtartja a többit. Ez egy ilyen lelógós növény, és akkor ide lóg a másik polc fölé, ami szerintem nagyon jól néz ki. És akkor itt az alsó polcon igazából ilyen kis határidőnaplókat tartok, így az utóbbi évekből, mert szerintem ezek is tök jól néznek itt ki, nem mintha használnám őket már egyébként. A legújabb az a nagy aranyszínű, és azt használom igazából, meg a jegyzetfüzetet. Aztán van itt egy ilyen kis hajó a Balatonról, amit ajándékba kaptunk. Aztán van itt mellette egy újabb művirág, ami az IKEA-ból van. Ezután pedig ide tettem a Rose Gold Big Band és Eiffel tornyot. Ezek igazi szuvenírek Londonból és Párizsból, úgyhogy ezeket nagyon szeretem, és pont bepasszolt ide nekem a Rose Gold témához. És akkor van itt egy képkeret, amiben beletettem egy ilyen szép idézetet. Az van ráírva, hogy anything is possible with sunshine and a little pink, ami szerintem nagyon true. Gondoltam, ide teszem az asztal fölé, hogy ez inspiráljon engem. Ja, és az égősor, az pedig a Primarkból van szerintem. És akkor ilyen kis rose gold gömböcskék vannak rajta, és akkor azon belül vannak az égők. Szóval, mint látjátok, itt is a rózsaszín, illetve rose gold az, amik dominálnak így díszítésnek, és a szobának a többi részében is ez fog majd előbukkanni. Aztán, ha elfordulunk az asztaltól, akkor itt van a zongorám, ez egy digitális zongora. Akit érdekelnek, elmondom, hogy ez a Yamaha P45-ös, ha jól emlékszem, és igen, ide szoktam forgatni ezt a széket, és akkor úgy szoktam zongorázni. Ott van a fejhallgatóm is, hogy ne zavarjam a többieket, ugyanis már nagyon unják néha a repertoáromat. És akkor ott van a kis zongorás
füzetkém is, amiből szoktam tanulni. És akkor itt a zongora fölött van egy DIY dekoráció, ugyanis ezt a rácsot én magam festettem be, és akkor így rátettem fényképeket. Meg is mutatom gyorsan, mik vannak itt. Csak néhány fotó a családomról, barátaimról igazából. Aztán, ha tovább megyünk itt a zongorától, akkor ott van a könyvespolcom, amiről már csináltam egy ilyen bookshelf tour igazából, azaz mi van a könyvespolcomon videót, úgyhogy azt majd a leírásban megtaláljátok, hogyha érdekel, és akkor ott részletesen beszéltem így a könyvekről, amik ott vannak rajta. Ja, és itt van egy szőnyeg is egyébként, ami szintén IKEA-s. De nézzük is akkor közelebbről a könyvespolcomat. Van itt egy növény, ami szintén igazi. Aztán van itt egy rózsa, amit tegnap kaptam a barátomtól, és rögtön ide ki is tettem középre a könyvespolcomra, hogy mindig lássam, mert annyira örültem neki. És akkor utána van itt mellette egy vanília illatú gyertya, amit még nem gyújtottam meg, de annyira jó illata van, úgyhogy már alig várom, hogy meggyújthassam. És akkor van egy ilyen üveg Big Ben-em igazából, ez is még Londonból van. Aztán pedig ebben a rózsaszín keretbe beletettem egy képet, ami Londonban készült Bogival, a legjobb barátnőmmel. És akkor ugye itt vannak a könyveim, amikről a Mi van a könyvespolcomon videóban beszéltem. A kis kaktuszok szintén az IKEA-ból vannak, az a kis end jel, ami világít, az pedig a Jyskből van. Aztán, ha felnézünk ide a falra, akkor van itt 4 darab képkeret, amikben még nem tettem fotókat, hanem ezek az idézetek eleve benne voltak, és akkor ezt úgy hagytam. Lehet, hogy ezt a nagyot majd így is fogom hagyni, mert ez nagyon tetszik, de a többibe lehet, hogy nyomtatok majd vagy más idézetet, vagy pedig fotókat. Aztán pedig itt van nekem egy ilyen komód, aminek a tetején van egy ilyen kis házikó alakú dísz, amire tudok képeket csiptetni, és akkor van itt egy ilyen szülinapi kártya, amit a nagymamámtól kaptam, és egy kis cica van rajta, annyira aranyos. És akkor van itt egy képeslap, még azt hiszem Winchesterből. Aztán van itt néhány magazin, amiket néha olvasgatok. És akkor van itt egy ilyen jó nagy virágom, amit nagyon szeretek, mert szerintem tök jól néz ki itt, viszont még egy kaspót kellene kivennem, mert ez a barna nem annyira tetszik, úgyhogy majd ott lesz egy másik, hogyha találok valahol. Aztán nézzünk is be, hogy mik vannak itt a komódnak a fiókjaiban. Igazából itt az elsőben tartom az ékszereimnek a nagy részét. Mint látjátok, is szépen elrendezgettem, hogy itt vannak például a nagyobb nyakláncok, karkötők, gyűrűk, fülbevalók. Toffee fish dobozokban tartom az ilyen kisebb fülbevalókat, és akkor is szépen párosával el vannak rendezve, hogy megtaláljam őket gyorsan, meg egyéb dolgok vannak ott hátul, ilyen sminkszivacsok, meg a hajcsavaró, meg ilyesmi. Úgyhogy ez itt az ékszeres fiókom, és akkor ez alatt pedig van egy ilyen random fiókom, még nem annyira döntöttem el, hogy itt mit szeretnék tartani, szóval itt most mindenféle dolog van, papucstól kezdve magas sarkú könyvekig, képkeretek, levél, meg mit tudom én, úgyhogy ez egy ilyen random dolgos fiók. Aztán a következőben pedig van itt néhány doboz, amit valamiért ide sikerült bedobni, ez például a kamerámnak a doboza, meg ilyesmi, és akkor itt vannak a festő eszközeim, és itt legalul pedig vannak az üres vásznaim, illetve festményeim a jobb oldalon. Aztán itt van ugye az ablak, a függöny szintén az IKEA-ból van, ha jól emlékszem, és akkor itt van az ágyam. Így néz ki az ágyam, igazából majdnem minden, ami rajta van, az IKEA-s. Maga az ágy is az IKEA-ból van, és akkor az ágynemű húzat IKEA-s, meg a 2 nagy párna IKEA-s, viszont ez a kis puha takaró, ami rajta van, ez a Jyskből van, és ez a 2 szőrös párna is onnan. És akkor fölötte a falon ott majd ezt vissza kell tennem, mert leesett, csak ugye nem érem el, és még nem volt kedvem megcsinálni, de a lényeg, hogy van itt egy ilyen égősor, amit így feltettem a falra, és ez tök jól néz ki így esténként, amikor beszoktam kapcsolni. Aztán az ágy mellett itt található egy ilyen kis laptop állvány, amin rajta van a laptopom, és mellette 2 kis hangszóró, mert itt szoktam videókat nézni ugye az ágyban, meg minden, és akkor ezt így itt is hagytam igazából. Aztán ott van mögötte az éjjeli szekrényem, ami rajta van egy lámpa, aztán van egy ilyen kis púderillatú gyertya, aztán egy művirág és a kis ébresztő órám. Szokott itt lenni egy könyv is rajta általában, csak ezt most valamiért kint hagytam szerintem, na mindegy. Aztán az ágy másik felén el is érkeztünk ide a gardróbomhoz igazából. Van itt egy ilyen nagy polcom, aminek az első részében vannak a nagyobb táskáim, aztán itt a középső polcon pedig egyéb szépséggel
ápolási termékek találhatók, parfümök, dezodorok, minden ilyesmi. Aztán pedig az alsó polcon a kisebb táskáim, amiket szoktam hordani hétköznap. És akkor van itt 2 fiók is. Az elsőben szerintem csak random dolgok vannak. Ilyen üres sminktáskák, meg ha jól látom, akkor néhány fürdőbomba is van. Az alsóban pedig biztos vagyok benne, hogy cipők vannak, de ezt most nem tudom kinyitni, mert itt van egy doboz. És ez itt pedig a nagy emlékdobozom, amit nem szeretnék itt tartani, mert kicsit útba van, de még nem tudom, hogy hova tegyem, úgyhogy ez most így itt ragadt egy kicsit. De igen, ebben vannak mindenféle régi üdvözlőkártyák a szülinapomra, meg ilyesmi. És aztán itt is van mellette a gardróbom. Nem túl nagy igazából, úgyhogy most csak a nyári ruháim vannak itt, meg ezt most annyira részletesen nem fogom megmutatni, de nagyjából így néz ki. Alul vannak a cipőim, aztán nadrágok, felsők, szoknyák, aztán pedig ott vannak a felakasztós ruháim is, és akkor vannak itt fiókok, amiben tartom a fehérneműimet, zoknikat, pizsamákat, meg ilyesmiket. Úgyhogy ezzel igazából így a végére is értünk a room tournak. Szóval ennyi lett volna ez a room tour videó, remélem, hogy tetszett nektek, és hogy tudtam egy-két dekorációs ötletet adni esetleg. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok rá egy nagy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni sem a csatornámra, hogyha még nem vagytok. Köszönöm, hogy itt voltatok, hamarosan újra találkozunk, sziasztok!